Isten hozott benneteket, kedves barátaim, Tiszafüreden, a régészeti egyletünk kiállításában. Nagy öröm számomra, hogy megmutathatom azokat a régiségeket, amiket 1877-es megalakulásunk óta találtunk. Nagyra becsült munkatársam, az Egyesület titkára, Milesz Béla sokat segített a tárgyak pontos dokumentálásában, így vendégeink kedvükre ismerkedhetnek a Tiszafüred vidéki földmélyének értékes kincseivel. Településünk vezetői és polgárai már évek óta támogatják a régészeti kutató munkánkat, így itt a Városháza emeletén rendeztük be a múzeumot és a könyvtárat. Kedves látogatónk! Hadd meséljek most a gyűjteményünkről, amelyet szeretetfolyónk az ősi Tisza mentén végzett egyleti kutatásaink során fedeztünk fel. A régiségeket először a szomszédos Örvény, Szőlős, Igar és Őrs földjein és földhalmain gyűjtöttük, ahol szántás után köztudottan mindenféle furcsa holmikat lehetett találni. A Füredről Debrecenbe vezető országút mellett a régi Tisza árteréből kiemelkedő, hosszan elnyúló Nagyobbacska földhalmon már 1875 óta érdekes régiségeket fedeztünk fel. Őstörténelmi kerámia töredékeket, kisebb-nagyobb edényeket, csont- és kőeszközöket, amiket először nehezen tudtunk meghatározni. Ezért segítséget kértünk a Nemzeti Múzeum régiségtárának őrétől, Rómer Flóristól, aki leveleiben arra bíztatott, hogy érdemes alapos kutatásba kezdenünk az azóta már Ásott halom névre keresztelt dombon. A lelkes tiszavidéki hazafiak anyagi támogatásából zajló ásatásokon egyre szebb régiségeket hoztunk felszínre. A halom megbontását annak tetején kezdtük el, nyugatról keleti irányba való átmetszéssel egy széles sikátot vájva, egészen a fenekéig lehatoltunk, tüzetesen megvizsgálva a tartalmukat. A termőföld alatt 23 hullámosan haladó réteget találtunk, pernyés égett részeket, sárga földet, szenes égett földet és a messzes csigahéjas iszapos feltöltést. Nagy örömünkre, Istennek hála, fáradozásunk nem volt hiába való, csak úgy ontotta a föld magából a régiségeket. Az agyagedények, a kő- és csonteszközök mellett réz- és bronztárgyak is előkerültek, amelyeknek még a ritkaságnak számító öntőformáit is megtaláltuk. Egyletünk gyűjteménye az ásatások mellett ajándékokkal és vásárlásokkal is bővült, ezeket a leltárkönyvekbe vezettük fel szigorú pontossággal. A régiségek fajtánként kiválogatva a múzeumunk gyűjteményébe kerültek. Külön-külön csinos szekrényben tartatnak, ahogy itt is láthatjuk. Az eddig bemutatott halombontást mi tudományos szempontból tettük és hajtottuk végbe, amelyet szakavatott részletességgel a nagy közönség elé tártunk. Milesz Béla titkár úr és jómagam is számos alkalommal írtunk a tiszavidéki kutatásainkról. Munkatársam még egy régésztanfolyamat is elvégzett a Nemzeti Múzeumban. Büszkén mondhatom, hogy a fővárosban megrendezett 8. ősrégészeti és embertani világkongresszusra már 200 régiséget küldtem el a nagyságos tudós uraknak, akik így külhonban is megismerhették hazánk földjének ősi kincseit. Támogatóim Pulszky Ferenc és Hampel József régész urak sokat segítettek a régiségeink meghatározásában. Török Aurél professzor úr az emberi maradványokat, Jósa András doktor úr az ősi állatcsontokat vizsgálta meg értő szemmel, buzdítva minket a további kutakodásra. A régiségek híre sokakat Ásott halomhoz vonzott. Harsányi István, vagy ahogy itt mindenki ismeri, Pénzásó Pista sok időt töltött a kincsek megálmodásával és felkutatásával. Az Úr 1904. évének május 6. napján a halom északi szélén dolgoztunk éppen, amikor úgy 1,5 méter mélyen a hamus égett földrétegben egy szétomlott edény cserepei között végre aranykincsre bukkantunk. 14 darab színarany hajkarikát és 370 darab aranygyöngyöt találtunk. A kincs mellett több szépen faragott csontlószerszámot is elástak a vagyonunkat mentő ősi népek. Én, mint lelkipásztor a Tiszaörvénynek, hetenként többször átjártam a hivatalos kötelességek teljesítése végett. Ilyenkor, ha az időmből kitelt, utamba vettem a régi, elpusztult templomot is. Mindig találtam ott megnézni valót, egy-egy kő vagy tégladarabot, melyet az ott szántó vaseke felvetett. A legutóbbi tiszai árvíz hullámzása megszaggatván az örvényi partoldalt, egy pogány temető létezését hozta napfényre.
Kimosott sírokban rozsdette kést, kardot, lándzsát, kengyelvasat, nyílhegyet és lópatkót gyűjtöttünk össze. De volt ott egy-egy ételes bögre, összetört fehér tojás és csikók állkapcsai is. Legközelebb már másodmagammal mentem ki, ellátva magunkat ásóval és kapával. Szervusz, Misi fiam! Adjon Isten, Endre atya! Ma is megyünk ki? Hamarosan indulhatunk. Nézze, mit találtam! Hát ez nagyon érdekes. Megmutatom! Jöjjön velem! Menj csak előre, követlek, fiam. Itt találtuk az edényt, a sok csont mellett, a barátaimmal. Ügyes vagy, Misi fiam. Látom, óvatosan kerestél, ahogy mutattam neked. Kérem azt a csontot, hadd nézzem meg. Hát ezek bizony embercsontok. Jöjjön velem a Tiszához. Megmutatom, hol találtuk a legnagyobb csontokat. Rendben, már egy kicsit sötétedik, de nagyon kíváncsi vagyok én is. Menjünk. Óvatosan. Csak ne szaladj olyan gyorsan. Mi hever ott a folyóparton? Láttam már ilyet máshol is. Vedd fel gyorsan. Hadd nézzem meg közelebbről is. Misi fiam, ez aztán az igazi nagy felfedezés. Atyám, milyen óriási élőlények lehettek ezek? Ez egy nagyon ősi állat, egy mamutfoga. Vigyük be a múzeumba. Gyere, fogd meg erősen, mert ez egy nagyon értékes lelet. A múzeumban majd közelebbről megvizsgáljuk. Most látom, hogy Misi és barátai még most is lelkesen segítenek az örvényi templomdombon, a régiségek kutatásában. Örülök, hogy nem fáradoztunk hiába. Vannak, akik folytatják a munkánkat itt Füreden.